De se neki hülyen. Elmennek nyugodtan. Az is. Rá a zebrára. Mama kedvenceinek mondom, eleve lassítva kéne, meg se próbál lassítani. Az észrevette a kamerát. Na. Elmegy. Ja, telefon nézi. Magyar. Még mindig ott a gyalogos. Ez zebrán kerül. Az átmegy a zebrán álló mellett. Megnéz magának. Jönnek, nyugodtan, az is. Eltép. Még nyugodtan. Csak az osztrák áll meg. Nyomja neki. Mintha ott se lenne. Az meg csak a zebrán.